A részleges napfogyatkozás csodás látványának nyomon követését tűzte ki célul a Magyar Csillagászati Egyesület helyi csoportja a Terminus Egyesülettel karöltve június 10-én. A program során mindenki értő magyarázatot kaphatott a jelenségre. A mai programunk az egy gyűrűs napfogyatkozásnak a peremén vagyunk. A totalitás sávja az Kanada-Grönland. Nagyon sokat kéne utazni hozzá. Valójában itt nálunk meg is hirdettük úgy ezt a napfogyatkozást, mint láthatatlan napfogyatkozás, mert gyakorlatilag a nap pereméből csak egy 1,5-2%-os kis beharapást fogunk látni sötéten, a takarásban a holddal. Azt gondolom, hogy azért van némi stressz most is, hiszen azért gyűlnek a felhők. Gyülekeznek a felhők, de néha szét is oszlik. Bízunk benne, hogy ez a fogyatkozáskor derült lesz. Mire készültök még most itt az elkövetkező hetekben, hónapokban egyébként? Szeptemberben egy nagyszabású találkozót szervezünk. Szeptember 24-én, 25-én összegyűjtjük Magyarország valamennyi csillagászát, amatőr csillagászát, és böszörmény ad végül ennek a rendezvénynek helyet.